Na, hát sziasztok srácok, én Robigó vagyok, és itt lennék egy ilyen bejelentő videóban. Ajaj, tudjátok mekkora mákon volt? Nézzétek! Battlefield 3, Battlefield 4, Deluxe Edition vagy Premium, mindegy. Battlefield Hardline, FIFA 16, Medal of Honor Elite Assault, Need for Speed Rivals, Complete Edition, Plants vs Zombies Garden Warfare, SimCity, This War of Mine, és a Titanfall-t gyakorlatilag 1200 forintért megkaptam. Tehát így vettem egy BF4-et, figyeljetek, ezt írtam be, hoppá, itt voltam az előbb, beírtam Battlefield 4. Na, és akkor gyakorlatilag itt ezt megvettem, és nem az volt ideírva, hogy add to my games, hanem itt volt az ára. És most ugye azt írja itt, hogy hozzáférés. Az access az azt jelenti, hogy hozzáférés, vagy hozzáférhetőség. Úgyhogy, tehát ott megvettem azt 1200-ért, és tehát gyakorlatilag tehát így kaptam egy csomó játékot ingyen, figyeljetek, mindjárt mutatom, hogyha átlépne a fő oldalra, vagy fő menübe, vagy jó, oké, befejeztem. Jó. Na, itt van Vive All 26. És ezek a játékok mind ingyenesek, vagyis hát azt írja, hogy hozzáférhetőség. Tehát FIFA 16, Battlefield Hardline, Dragon Age, This War of Mine, Titanfall, vagy Titanfall Need for Speed, akkor Battlefield 4 Deluxe, vagy Premium Edition, FIFA 15, ez a Plants vs Zombies Garden, The Banner sága, vagy nem tudom, ez nem tudom mi, The Sims 3 Starter Pack, SimCity, Dead Space 3, ez sem tudom mi, Mass Effect 3, BF3, Dragon Age 2, Dead Space 2, Dragon Age, Origins Ultimate Edition, Mass Effect 3, meg, tehát ezek. És én ezekből ezeket így letöltöttem. Úgyhogy, vagy hát, na, csak az a gáz, figyeljetek, mind a két BF, tehát a két BF-et meg a Medal of Honor-t már letöltöttem. A BF-fel az a gáz, hogy megfogod, így rákattintasz, hogy belépjen, és mindjárt meglátjátok, hogy mit fog csinálni, tehát nem közvetlenül a játékba lép bele, hanem feldob egy ilyen oldalra, ahol megkérdezi, hogy mit szeretne játszani, kisfiam, kampányt, vagy multiplayer-t, vagy lehet, hogy legfrissebb fel... Akkor is játszom. Bírnám, hogyha most bedobna a játékba. Haladjál már! Köcsög. Elnézést. Jó, 3 perc. Vagy 3,5. József! Battlefield 3-at nyitottam meg, ugye? Jó, mindegy, tehát gyakorlatilag feldob egy ilyen oldalra, hogyha nem nyitná meg, és ott megkérdezi, hogy te kampányt, vagy multiplayer-t, vagy co-opot szeretnél játszani. És tehát nem az van, hogy egyből belelép a játékba, és ott bele a főmenübe. Tehát nem lehetett volna ezt így megoldani. Na, itt is van ez az oldal. Csak ilyen lassan tölt, ez mindig. És tehát ez így gáz. Tehát ha valaki tudja a megoldást, hogy ezt hogy lehet, tehát erre a Battlelog per Battlefield 3 nevű oldalra feldob, és ja. Jó van, mindegy, most csak itt befagyasztom a mindenséget. Annyi a lényege, hogy tehát ez, hogy erre az oldalra feldob minket, erre a Battlelogra, és megkérdezi tőlünk, hogy jó, szia, jó itt. Oké, mindegy. És tehát megkérdezi tőlünk, hogy mi kampányt, multiplayer-t vagy co-opot szeretnénk játszani, és hát ha tudja valaki a megoldást, hogy ne dobjon fel erre minket, tehát ne dobjon fel engem erre az oldalra, hanem be egyből a játékba rakjon. Ennél a 3-nál, mert itt ugye a Battlefield 3 és a 4 van, de tehát ugye itt van a Hardline is a várólistám.
és tehát azt is le fogom tölteni, csak most éppen a Titanfall töltődik lefele, 52-nél van, és tehát ezt szeretném megkérni, hogy ha lehet, akkor kommenteljétek meg, hogy hogy lehet úgy, hogy ne arra az oldalra, hanem egyből be a játékba dobjon. És hát köszönöm a figyelmet, Robigó voltam, és tehát akkor mindenféleképpen kommenteljetek, és köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!